Szohi emberek, ez egy újabb Sprocket videó, és most meg szeretnék mutatni néhányat a legjobb tankjaim közül. Szóval az első alanyunk egy olyan jármű lenne, amit én már hónapokkal ezelőtt bemutattam ezen a csatornán, és ez nem lenne más, mint a HGS 104.5. Szóval, aki esetleg visszaemlékezik vagy visszatekint az előző verzióra, amúgy nem kell itt egy kép róla, akkor az észreveheti, hogy azért eléggé nagy a különbség a kettő között. Szóval, ez a jármű eredetileg scrap mechanikus, szóval nem csak, hogy azért építettem újra, hogy hamarabb nézzen ki úgy, mint az eredeti verziója a scrap mechanicban, hanem azért is, mert egyszerűen nagyon előregedett az előző design a Sprocketon belül, és én az az ember vagyok, aki egy idő után az összes tankját újra dizájnolja, mert nem tetszik neki, hogy hogy néznek ki. Ja. Szóval, ez a jármű volt eredetileg az első olyan tankom, aminek laprugós felfüggesztése van, vagy volt, és lesz is. Kicsit elvesztem a gondolataimban, mindegy. És ez a újraépített verzió tovább hordozza magán a laprugós felfüggesztést. Ezt a W alakú laprugós felfüggesztés, ami nem tudom, hogy működne a valóságban, valószínűleg sehogy, de jól néz ki. És ahogy látható, a tanktest az eléggé komplex, főleg itt elől, ahol van a transmission. Megkérdezzétek, hogy mi az a magyarul, mert ötletem sincs. És ezek a kiálló körszerű részek teljes mértékben a tanktest részei. És ezeket másodjára sikerült csak eltalálnom, és ahogy itt látható, ezek követik a tanktest oldalának a dőrésszögét. Szóval ez eléggé egy nagy kihívás volt nekem, de sikerült. A torony is hasonló cipőben járt, a toronyfront is eléggé komplex, eléggé Panzer 4-szerű is, ha azt vesszük, mert a Panzer 4-nek is hasonló toronyfrontja van ezt a részt illetően. De így nagyjából ilyen King Tiger-szerű tornya van, ha lehet így mondani, főleg egy jó távolságról. És a hátulja, hát itt nincs mit nézni. Szóval, ja, és ennek a járműnek volt egy páncélvadász verziója is, ami nagyon KV2-szerű. És itt is lenne. Ahogy mondtam, eléggé KV2-szerű. Hát legalábbis, hogyha egy KV2 tornyot ráraknánk egy, nem tudom, egy Turán tanktestre, vagy egy Panzer 4 tanktestre, akkor így néznek ki. És ez a jármű 40 tonnát nyom, ami vicces, mert csak egy 420 lóerős motor van benne, és a laprugós felfüggesztés is összeszarja magát, ami eléggé gyatra mobilitást eredményez. Mondjuk a transmissionnel én néha csodákat tudok művelni, szóval ez elmegy valahogyan 40 km/h-val. Ne kérdezzétek hogyan, csak el kell fogadni, hogy ez így van. A következő három jármű, amit be szeretnék mutatni, azok olyanok, amikkel megnyertem magamnak a Sprocket Discord szerveren a Master Builder rangot. Összesen 6 tankot osztottam meg a zsűrikkel, és 3-at egyébként ezen a csatornán láthattatok is. Az egyik a HGS 103.1.2, a másik az HGS 104.1.2, és a harmadik, amit ezen a csatornán láthattatok, az a HGS 105.9 Cerberus nehéz tank. Na de van 3 még, amit most fogok megmutatni így a YouTube közönség előtt. És az első egy eléggé érdekes jármű lenne, ami nem lenne más, mint a HGS 103.8 Harkály. Szóval, ez egy 22 tonnás, na jó, 23 tonnás könnyű tank. Igen, ez egy könnyű tank. Na de várjatok. Ugyebár
ez egy amolyan Sprut SD féleség. A Sprutnak 18 tonna a tömege és 125 mm-es ágyúja van. Ennek 23 tonna a tömege és 130 mm-es ágyúja van. Viszont a könnyű tank méréte az a páncélozottságból nagyon egyszerűen kideríthető, szimplán azért, mert nincs. Na de egyébként nem is ezt a verziót osztottam meg a zsűrikkel, hanem egy olyan verziót, amiről meg nem mondaná senki, hogy könnyű tank. Ez kérem szépen a HGS 1382, szintén harkály. És ez teljes mértékben MBT-szerű, messziről teljes mértékben rá lehet mondani, hogy MBT, sőt még közelről is lehet azt mondani, de ez még mindig egy könnyű tank. Egy könnyű tank, ami közel 30 tonnát nyom. Egészen pontosan 27,8. Kicsivel könnyebb, mint emlékeztem rá. Szóval, ahogy látható, fent van aktív védelmi rendszer, füstgránátvető, oldalt van rázspáncélzat, vannak explosive reactive armor blokkok is, ne kérdezzétek mi az magyarul. És ez teljes mértékben olyan, mintha egy MBT lenne, de nem az, mert nincs meg a páncélja hozzá. És ez egy könnyű tank. És amikor lő, akkor mindig felborítsa magát jóformán, ugyanúgy, mint ahogy azt a Sprut SD teszi, mert hogyha nézzük, ahogy az lő, akkor az is fel tudja borítani magát. Nagyon durva ez a jármű. A következő jármű, amivel sikerült magamnak a Master Builder rangot megszerezni, egyébként ezzel egészen a videó végéig fogok hencegni, mert kell egy kis boostolás az egómnak. Szóval a következő alanyunk nem lenne más, mint a HGS 110-5. Szóval ez gyakorlatilag egy tankett. Viszont egy SPG is lehet, vagy páncélvadász, ki hogy akarja ezt nevezni, de én tankettnek nyilvánítottam, és ebben összesen 114 darab lőszer van, szimplán abból az agból kifolyólag, mivel ennyi lőszert helyeztem le a tanktestbe. Akár meg is lehet számolni, nem fogom, egyszer már megtettem. És ja, szóval mind a két oldalon itt és itt van egy kisebb ammórek, és itt egy ürés alatt pedig még több lőszer van. Van 2 ürés is, semmit nem modelleztem le, amivel a sofőr tudna vezetni, de ez teljes mértékben a lustaságom műve. Ágyút is lemodelleztem, annyira nem tökéletes, de az a lényeg, hogy itt van rádió is itt, szóval ja, ebben a kis járműben nagyjából minden megvan. És hát az a vicces, hogy ez az egyik legkisebb járművem, és ebben van a legtöbb részlet. Na hát, hogyha ez nem egy oximoron, akkor nem tudom mi. Szóval, az utolsó jármű ebben a videóban az én jelenlegi személyes kedvencem lenne. És ez nem lenne más, mint a 69 TP Grzegorza Brzęczyszczykiewicza. Szóval, ennek a eléggé T10-szerű lengyel 100%-ban valós hidegháborús tanknak a neve elejétől végéig egy vicc. A 69 az szerintem mindenki tudja, hogy miért egy vicces szám, és a Grzegorz Brzęczyszczykiewicz név az olyanoknak ismerős lehet, akik jártasak a lengyel mémekben, és talán azok azt is tudják, hogy ez a név egy olyan emberhez van hozzácsatolva, aki egy olyan településen lakik, aminek az a neve, hogy Chrzęścijewo-Powiat-Kolody. Mindegy, ez csak egy kis fun fact-szerűség. Szóval, ahogy mondtam, ez a tank eléggé T10-szerű,
Mégpedig azért, mert az volt az inspiráció. Eredetileg csak a tornyot csináltam meg, mert unatkoztam, aztán csináltam hozzá egy tanktestet, és a többi már történelem. És hát ez csak szimplán azért a kedvenc tankom, mert jól néz ki. Szerintem nagyon jó munkát végeztem ezzel a járművel. Igen, nagyon sokat veregetem a vállamat, de nem tudok jobbat mit mondani. Csak azt, hogy ez egy csodálatos jármű. Szóval, ennyi is volt ez a videó. Ha tetszett, dislike, ha nem dislike, aki akar le is iratkozhat. Csőztök!